Mindenkit sok szeretettel köszöntök, és most ugye, ahogy a Feri elmondta, a termékekről lesz szó, és itt is először a detox vonalról. Először így bemutatkoznék pár szóban. Bacsuri Andrea vagyok, nem orvos, hanem vegyész-biológus mérnök. Számos orvosnak minden elismerésem, és orvos akartam lenni, de rájöttem, hogy akkor követem kellene a kötelező gyógyszerfelírási protokollokat. Én viszont a természetben hiszek, és a természetes megoldásokban így kizárólag olyan táplálékkiegészítőkkel foglalkozok, amik nem csak hogy felszívódnak, de képesek beépülni a szervezetbe, így közel 100%-osan hasznosulni, ráadásul mellékhatások helyett ajándékhatásokkal. Na nézzük, hogy mik ezek. Először is, ugye, miért is a Gen X Mission? Minden cég, mikor elindul, és utána is nagyon fontos, hogy megfelelő alapokra épüljön. Ugyanígy van ez a Gen X Mission céggel is. Nézzük, mi az az 5 pillér, az 5 legfontosabb dolog, aminek meg kell felelnie, hogy egy jól működő céget lássunk. Először is kellenek a hatékony termékek, most ugye egy termékvonalról szó is lesz. Nem árt, ha van egy speciális technológia, egy olyan, ami nagyon egyedi és nagyon nagy kuriózum. Nagyon fontos a tulajdonos, a cég maga, és hogy legyen egy szakmai háttér, erről később lesz szó. Most pár szót a tulajdonosról. Nagyon fontos, hogy orvosi tudással rendelkezik, hiszen 4,5 évet a Pécsi Orvostudományegyetemen tanult, aztán közgazdász lett, és nem csak banki szférában, de a kereskedelemben is számos cégnél volt pénzügyi igazgató, illetve több mint 10 éven át vezérigazgató, majd megcsinálta a több mint 12 éve a saját gyártócégét, mégpedig nem akármilyen gyártócéget, hanem természetes, kizárólag természetes táplálékkiegészítőket gyárt, ami szerintem nagyon fontos. Teljesen hitelmentes a tulajdonos és maga a cég is. Nagyon fontos, hogy legyen egy hiteles, tudományos alapokon kifejlesztett mérési módszer, amiről pár szóban már szintén lesz szó. Amiről ma nem lesz szó, az az igazságos marketing terv, de nagyon fontos, mert ez az anyagi függetlenség létrehozásához elengedhetetlen. No nézzük, mit is szeretne általában egy ember? Mi a nagy vágya? Általában szeretne sok pénzt. Igen ám, de nem a pénzért magáért, hanem miért? Azért, hogy ezen vásároljon magának különböző nagyon-nagyon gyönyörű és szép dolgokat, amik számára ideálisak. Például egy szép házat, vagy utazzon, vagy vehessen egy szép autót, és hogy nem csak ezt a szabadságot, hanem azt a boldogságot, azt a jólétet és azt az egészséget, amit nem csak magának, hanem az egész családjának szeretne. Na most, ha most megkérdezném tőletek, hogy ki érzi magát egészségesnek, kíváncsi lennék, hogy hányan emelik föl a kezüket, mert hogy az egészség az nem csupán a betegség hiánya, hanem az a maga a testi, a lelki és a szellemi jólét állapota. Na de itt a vágyak után nézzük meg a hétköznapokat. Mi történik? Ugye van egy csomó problémánk a jelenben. Mik ezek? Hát lehetnek ugye különböző konfliktusok, nem csak családban és a barátoknál, hanem lehet akár a munkahelyen is. Aztán lehet az, hogy éppen anyagi problémánk van, illetve előfordul az is, sajnos nem kevés esetben, hogy egészségügyi kihívásoknak kell eleget tenni. Hát igen, és mik ezek? Mitől lehetnek ezek? Ugye általában a legnagyobb probléma a stressz, és ez leginkább a lelki eredetű szokott lenni. Nem tudunk megfelelni, túl sok mindent akarunk, és emiatt aztán egész éjjel jár az agyunk, álmatlanok leszünk, majd energiahiányunk lesz, hiszen nem tudunk eleget aludni, a szervezetünk nem tud regenerálódni, elkapjuk a különböző fertőző betegségeket, és tovább nőnek a lelki problémáink, valamint előbb-utóbb ezek az ilyen-olyan problémák krónikus megbetegedéssé fajulnak. Akarjuk mi ezt? Nem. Tüntessük el. Mi lehet a megoldás? Hát az alapok betartása, mégpedig egészséges étkezés, gondolom mindenki számára nyilvánvaló, tiszta levegő. Próbáljunk meg minél többet a friss levegőn lenni, elegendő víz, naponta minimum 2 liter, főleg nyáron inkább már 3, akár még több is, és nagyon fontos a rost fogyasztása, eleget mozogjunk, és a pihentető alvás, amiről ugye szó volt, hogyha ez nincsen, akkor nem tudunk regenerálódni. De nagyon fontos az is, hogy hogyan gondolkodunk,
pozitívan, tehát mindig pozitívan gondolkodjunk, és még a negatív történésekbe is keressük meg, mi lehet a pozitív. Ha ezt így betartjuk, akkor bizony eljön a jólét állapota. Na de, felmerül a kérdés, hogy van, amikor mégis megbetegszünk. Mondjuk betartjuk ezeket mind, és mégis igen, de mik lehetnek itt a fő okok? Lehet ugye az, hogy nem megfelelő az ételeink minősége. Előfordulhat, ajaj. Elmegyünk a boltba, akármelyikbe, és ott igazából nem ételeket látunk, hanem különböző adalékokból összerakott valamit, amik nem feltétlen mondhatók ételeknek, hiszen ha ránézünk, nem is tudjuk megmondani, hogy az miből van. Mindenki már böngészi, nem tudom, szemüveggel, nagyítóval, hogy mi is van benne. Nem beszélve a tápanyagtartalomról, amit már az egyetemen vizsgáltunk, hogy ez már 60 év alatt kb. Tizedére csökkent, vagy még kevesebb százalékra. Ivóvízünk minősége. Hát ugye van, amit ki tudunk szűrni, de például a hormonokat, ugye a COVID maradványokat, ezeket nem feltétlen, tehát ezeket sajnos mind bevisszük a szervezetünkbe, illetve az ételeinkkel a különböző antibiotikumokat például, ugye, amit az állattartás során alkalmaznak, és hát ugye az sem mindegy, hogy hogyan gondolkodunk. Örökletes betegségekre való hajlam pedig maradhat csak hajlam, és nem betegszünk meg, hogyha betartjuk az előzőeket, már ha próbálunk piacon vásárolni, vagy őstermelőktől, és hát ami egy ilyen nagyon-nagyon-nagyon nagy terület a megbetegedésnek, az ugye a méreganyagok. Hogyha feldúsul a szervezetünk méreganyagokban, erről részletesen lesz szó ma, akkor ugye elég nagy problémánk keletkezik, és hát lehetne még sorolni az összes többit, ezek a főbb okok. Beszéljünk a méregtelenítésről. Különböző szerveink segítenek ebben, ugye ez alapban megvan bennünk, csak amikor már annyi mennyiségű méreg kerül a szervezetünkbe, hogy ez már a szervezet ezzel nem tud elbánni, akkor meg kell segíteni. Na de nézzük, csak röviden, a máj ugye szervezet hajtórugója, ha valaki méregtelenítésről beszél, akkor legtöbbször a máj jut eszébe. Mit is csinál a máj? Sokféle dolgot, most ugye arról beszélünk főként, hogy a méreg és a salakanyagokat lebontja, mégpedig ugye mikre gondolok, alkohol, gyógyszermaradvány, anyagcsere melléktermékek, aztán a koleszterin termel, epét, fehérjét, megemészti a zsírokat, vitaminokat, ásványanyagokat raktároz. A lényege az, hogy hogyan tudjuk ezt támogatni. Érdekes módon keserű anyagokat lenne érdemes ennünk, ilyen például mondjuk a máriatövis mag, amivel szintén tudjuk támogatni, erről később lesz szó, csalánteával vagy gyermekláncfűteával, illetve csinálhatunk keserű súkúrát is. Nagyon fontos a vesénket is támogatni. Ezt hogy tud jól működni, hogyha tiszta vizet iszunk? Ásványi anyagokban szegény vizet. Ez ugye furcsa, mert mindenki azt mondja, hogy igyál jó sok ásványi anyagot, igen, vagy egyél, de ö, ha mondjuk ásványvizet is iszol, akkor váltogasd, nem mindig ugyanazt idd, és próbáld meg a csapvizet is használni, mégpedig úgy, hogy tisztított formában, és minimum napi 2-4 litert. Ez nagyon fontos, hiszen ez a méregtelenítésben nagyon sokat tud segíteni, és ugye így működik a szervezetünk, hiszen a 70-80% a szervezetünknek ugye vízből áll. A tüdőnknél ugye nagyon fontos, hogy amíg bejönnek, ugye beszívjuk a levegőt, az oxigént, és ugye ami kimegy, idézőjelben méreganyag, széndioxid, ez ugye ezért a tüdő felelős, hogy támogassuk, friss levegőn mozogjunk minél többet. A bőrünk szintén részt vesz a méregtelenítésben, amit úgy tudunk megtámogatni, hogy eljárunk masszázsra, szaunázni, vagy sport által izzadunk, és ezek mind ugye kiveszik a méreganyagokat a szervezetünkből. Egy nagyon fontos területe a méregtelenítésnek a beleg, mégpedig lehet, hogy ismert a tény, hogy a halál a belegben lakozik. Immunrendszerünk ugye itt működik, a tápanyagok felszívódása innen történik főként, és salaktalanítás is. Hogyan támogassuk? Együnk sok rostot, ígyunk tiszta vizet, mozogjunk, az is nagyban segíti ugye a beleink működését, böjtöljünk, hiszen a böjt az miért jó? Mert kevesebbet eszünk, sőt inkább iszunk, vagyis nem viszünk be plusz mérget. És, amit még ideírtam, ez ugye nagyon fontos, nagyon-nagyon fontos, hogy ne legyünk mérgesek. Nem tudom, gondoltatok erre, hiszen a méreg, nem véletlen, hogy így nevezzük,
Ha mi mérgesek vagyunk valakire, vajon ez kinek rossz? Az a valaki tudja? Lehet, hogy nem is tudja. Viszont mi rosszul érezzük magunkat, és nem beszélve arról, hogy a szervezetben elindul egy rossz irányú folyamat, és ezt pedig ne tegyük. Na most, hogyha jól érezzük magunkat testileg, ugye itt ez a yin-yang jel azt akarja jelenteni, hogy ugye ez kihat a szellemünkre is, tehát hogyha szellemileg jól érezzük magunkat, akkor a testünk is próbál alkalmazkodni, és fordítva. Nyilván kell arról tenni, hogy a testünket is megszabadítsuk a mérgektől, és jó állapotba hozzuk. Na nézzük, milyen fokozatai vannak a méreganyagok feldúsulásának. Hát 7 fokozata van az Oszavat természetgyógyász szerint, és az a rossz hírem, hogyha valaki sokáig fáradékony levert, akkor ez már egy jelzés, ez már az első szint. Hogyha már megjelennek fájdalmak itt-ott testszerte, vagy rendszeres fejfájás, akkor ott már gyanakodni kell, hogy itt már méreg lehet a háttérben, nem csak akár mérgesség, hanem a szervezetünkben feldúsulhatott néhány méreganyag. A harmadik szint az allergia, az ekcéma, pattanások, ugye ezeknek már fizikai megjelenési formájuk is van, és hát a lerakódások vese, epe, izületekben, fizikai panaszokkal, ez már gyakorlatilag túl van a közepén, és mikor a szervek eldeformálódnak, az már egy eléggé előre haladott fázis, a 6-os és a 7-es fázisban pedig már kóros szöveti elváltozások és rossz indulatot daganatok is keletkezhetnek. Hát ne jussunk el még a 2-es fázig is se, hanem méregtelenítsük a szervezetünket, úgy megoldásként is. Életmódváltás, ez cél lehet, és hogyha kell, akkor szakember segítségét kérjük, és ne egyszerre akarjuk ugye megenni a nagy elefántot, hanem apró lépésekben. Mindig egy pici dolgot változtassunk, és ezt tartsuk meg, és vegyünk hozzá újabb és újabb dolgokat. Természetes anyagokkal is lehet ezt segíteni, erről lesz ma bővebben szó. Legtöbb embert érintő terület, és lesz még itt egy más dolog is, a méregtelenítés az első, erről lesz ma szó, a sejtfiatalitás, ugye mindenki szeretne folyamatosan fiatalnak, fitnek látszani, és hát szeretnénk azt is, hogyha nem lennének fájdalmaink. Itt a de az azt jelenti, hogy a fájdalomcsillapítást nem mindig kell azonnal megoldani, ki kell vizsgálni a okát. Én ö, az alább, ja igen, és ugye emellett mi az a plusz, az az és, az, hogy bioaktivitás fokozással próbáljuk ezeket megoldani. Mégpedig hogyan? És egyáltalán mi ez a bioaktivitás fokozás? Ez tulajdonképpen a növények bizonyos részeiben, a héjában és a magban lévő hatóanyagok jótékony hatásának a fokozása. Ez mit tud ez? Ez pusztítja a kórokozókat, a baktériumokat, lassítja a betegséget okozó folyamatokat, tehát egyre később jön el, és az öregedés gyorsító folyamatot is lassítja. Ugye ez jó nekünk, hiszen fiatalok szeretnénk maradni. Serkentik az anyagcserét, vagyis nem akarunk elhízni, erősítik az immunrendszert, tehát betegek se akarunk lenni. És ezt még lehetne tovább folytatni, de nézzük azt, hogy mi az a nagyon-nagyon fontos dolog ezzel kapcsolatban, az, hogy ez semmivel nem helyettesíthető. Mit jelent ez? Nem lehet bioaktivitást fokozni se táplálékkiegészítővel, se vitaminnal, semmivel. Kizárólag úgy, ha igazoltan a meglévő bioaktivitást többszörözzük, mégpedig akár 3-5-szörösére is. A Genex Mission cégnek sikerült egy olyan szabadalmaztatott bioaktivitás fokozó kezelést létrehozni, amivel ez megoldható. És ez egy nagyon jó hír, ugye, mert ez, ha mondhatnék egy példát, ez olyan, mint amikor az autó egy távot harmad vagy ötöd annyi benzinnel tesz meg, és az út végére jobb állapotba kerül, mint induláskor volt. Na, ha ezt nem az autóra nézzük, hanem saját magunkra, akkor ki az, aki szeretné ezt elérni? Hát gondolom mindenki. Na nézzük, hogyan lehet ezt megoldani. Először nézzük meg, hogy mi is jellemzi ezt a termékcsoportot, ezt a jó néhány terméket, amit aztán ugye továbbfejlesztett a cég. Először is ugye a többszörös bioaktivitás megvan, tehát ez a hatékonyság és az eredményességben meg is mutatkozik. Aztán nagyon-nagyon tiszták
és kizárólag gyógynövények koncentrált kivonatai. Ez nagyon fontos, hiszen mit mondunk? Ugye a hasznosulás, a hasznosulni képes formában történő szervezetbe való eljutatása a lényeg. Ugye erről beszéltem. Nem mindegy, hogy valamit csak megeszünk, az felszívódik, az még nem elég, mert annak be kell épülnie, és fel kell tudni használni a szervezetnek. Ezt jelenti, hogy hasznosulni képes formában van. Jó hír, hogy nincs benne semmilyen plusz méreganyag. Mit jelent? Se adalék, állagfokozó, ízfokozó, nincs benne tartósítószer, semmilyen vegyi és szintetikus összetevő sem. A másik jó hír, hogy fogyaszthatják glutén, laktózérzékenyek, valamint vegetáriánus és vegán érdeklődők is. Szerintem ez is egy nagyon fontos dolog manapság, hiszen ma már mindenki szinte mindenre is érzékeny. Miért? Hát azért, mert annyi méreganyagot viszünk be a szervezetbe, hogy a szervezet egy darabig kezeli, aztán már nem tudja, és azt mondja, hogy hopp, itt egy gluténérzékenység, vagy laktózérzékenység, vagy egyebek. A céget jellemzi a folyamatos kutatásfejlesztés. Ez is mutatja azt, hogy március 1-én indult a cég, összesen ugye 3 termékkel, majd június elejére már a 2 kapszulából lett újabb 4 termék, mert mind a kettőnél lett egy light, és egy gyengébb és egy erősebb verzió. És most ugye a detoxról, tehát a méregtelenítésről fogunk bővebben beszélni. Ami nagyon fontos, hogy ez egy komplett program, és ezen tud végigmenni mindenki, aki csatlakozik hozzánk, akár vásárlóként, akár partnerként. A következő jó hír az, hogy a vércsepp tesztekről eddig sokszor beszéltünk, de most már nem csak azt mondhatjuk, hogy hamarosan jön, hanem tudjuk, hogy szeptembertől ez már elérhető lesz, mégpedig az immunrendszer működését tudjuk letesztelni. Meg tudjuk csinálni a tesztet, utána valaki egy életmódváltást csinál, vagy elkezdi fogyasztani a mi termékeinket, akár más terméket, egy bizonyos idő után, 4 hónap, 6 hónap után meg tudja nézni újra a teszttel, hogy vajon jó irányba indult el a szervezete. Erre fogok mutatni konkrét példát 2 hónap alatt. Na nézzük, mi is ez a csoda? A Genex Immunospike Detox tüskefehérje detox kapszula, ez az, amit először létrehozott a cég, ezt most mi standardnek hívjuk, és mire jó ez? A méreganyagok kivezetésével foglalkozik, mégpedig a növényvédőszerek, gyógyszermaradványok, nehézfémek, toxinok, és nem csak ezek, hanem a tüskefehérjének a csökkentésére is nagyon jó, és fontos is, erről kicsit bővebben is beszélünk majd, mert itt nem csak maga az oltás, hanem ugye ennek a szövődményeinek a megelőzése, illetve az enyhítése is egy nagyon fontos cél. A termék összetételét itt látjátok, egy picit bővebben fogjátok itt látni, ö, és aztán most itt egy oldalon az összeset, de itt ennek most csak az a lényege, hogy ezek önmagukban is szenzációsak, és elképesztő, hogy mit tudnak véghez vinni a szervezetben, de képzeljétek el, hogy egy megfelelő szakmai háttérrel az is elérhető, hogy ezek szinergiában működve érik el a hatásukat, ami nem mindegy. Ami azt jelenti, hogy 1 meg 1 nem 2, hanem akár 4 vagy 6. Na nézzük, hogy ez hogyan van, és mik is pontosan az összetevők. Először is nézzük meg a fenyőtűlevelet. Hát ez egy nagyon érdekes dolog, nem gondoltátok volna, hogy egy fenyőtűlevél mit tud? Nagyon érdekes, hogy a vörösvértestben, úgy a vörösvértest, úgy tudjuk, hogy hemoglobin tartalmaz. Ebben a hemoglobinban, ebben a közepén, a porfirin gyűrű közepén egy olyan vas molekula van, ami tulajdonképpen egy ion, ami 2 pozitív törtéssel rendelkezik. Ez nagyon hasonlít a klorofilhez, és ez elősegíti a vörös vértestek képződését. Na nézzük, miben különbözik ettől a klorofil? Abban csupán, hogy a porfiringyűrű közepén egy magnézium, 2 pozitív töltéssel rendelkező magnézium ion van. A klorofil mit tud? A napfény energiáját elnyeli, és kémiai energiává alakítja. Azaz mit csinál? Fényből életenergiát ad.
Milyen jó lenne, ha mi is képesek lennénk erre, ugye? Ez maga a fotoszintézis. Tehát, ha nem kellene ennünk, mit biztosít? Oxigéndús levegőt. Ez ugye nagyon fontos, ugye hiszen a vörösvértestekben a hemoglobinhoz, a vashoz kapcsolódik az oxigén, és így tud eljutni a sejtekbe, ugye a tüdőn keresztül. Nagyon fontos az is, hogy méregtelenít, rákmegelőző hatása van, lugosít, és mellékhatásmentes. Ez a zöld növényekben van meg. Milyen hatóanyaga van még ennek a detox kapszulának? Polifenol, ez számos szerves fenolgyűrűvel, a szerves vegyületek számos fenolgyűrűvel rendelkeznek növényekben, és másodlagos anyagcsere termék, és antioxidáns is. Tehát a polifenol ez nagyon jó, mert gyakorlatilag a gyulladást csökkenti, a szív- és érrendszert védi, rákmegelőző, neuroprotektív, azaz az idegrendszerünket is védi, a súlykontrollban is szerepe van, és a zsír profilt is befolyásolja, illetve prebiotikus. Nagyon érdekes, hogy ezeknek a fenol struktúráknak a száma és a minősége meghatározza a fizikai, kémiai és a biológiai jellemzőit. Azaz képzeljétek el, attól függően, hogy hány darab ilyen struktúra van és milyen minőségű, lehet toxikus, és lehet az, hogy gyógyászati célra alkalmazzák. A flavonoid az megint egy nagyon erős antioxidáns, és ez a legelterjedtebb polifenol csoport. A flavonol, flavonon, illetve az antocianidin is ide tartozik. Ez általában gyümölcsökben, zöldségekben, gyógynövényekben található, és a tealevélben is, ezért például ugye Ázsiában nagyon sok zöld tealevelet isznak, ugye teaként. A növények ezt a flavonoidot a saját védelmükre fejlesztették ki, mégpedig mikor nincsen eső, sok a kártevő vagy betegségek, és segítik a beporzást, mert hogy ezek ilyen színes növények, és ugye oda vonzák a különböző rovarokat. Változatos biológiai funkciója van, említettem, hogy antioxidáns, gyulladáscsökkentő, szorongásgátló, nyugtató, védi a májunkat, az EPE termelés serkenti, a koleszterint, vércukrot csökkenti, és erős immunerősítő. Úgyhogy ez ilyen nagyon remek összetevő. Ja, itt látható a klorofillnak a szerkezete, elfelejtettem mutatni, és itt pedig a polifenolé. Nézzük a következő hatóanyagot, ami nem más, mint az egyiptomi fekete kömény, itt látható a fotója. Ez évezredek óta gyógyító hatással bír, és a neve az sokféle. Habet elbaraka, áldásmagja, kertikatica virág, nigella sativa, mi így szoktuk emlegetni, Egyiptomból, a fáraók sírjából került elő. Nagyon hatékonyan használták annó szinte bármire. Fertőzés, fejfájás, fogfájás, emésztés segítésre. Napjainkban a gyógyászatban a magjából több mint 100 féle hatóanyagot szereznek meg. A timokinon az egy genetikai károsodás gátlás segíti, és bizonyított a leukémiában, az emlő és a vastagbél daganat esetén. És nagyon érdekes, hogy vastagbél daganatnál képzeljétek el, hogy ugyanolyan hatékony, mint egy kemoterápiás szer az 5-fluorouracil. Pedig ez egy természetes anyag. Ezt a Masaryk Egyetem orvostudományi kara vizsgálta, és ők bizonyították be. Az alfa-hederin hatóanyaga pedig bizonyítottan daganatellenes, ez pedig gyógyszerkutatók vizsgálatából derült ki, továbbá ez is antioxidáns, ja, ugye nem beszéltünk arról, mi ez az antioxidáns. Az oxidáció az ugye egy olyan folyamat, amikor például a vasból, a vas felületén rozsda keletkezik. Ugye ott a vas felületén van az Fe2+, amit az előbb említettünk, ion, és ehhez kapcsolódik az oxigénnek az elektronja, és ugye lesz egy ilyen vasoxid, ami egy ilyen vöröses anyag, és hát ugye nem örülünk neki, mikor berosdásodik mondjuk a biciklinknek a pedálja. De ugyanígy nem örülünk annak, hogyha mondjuk a szervezetünkbe bejut mit tudom én, régen még ettük a napraforgó olajat, és ugye, hogyha sokat nyitogattuk, ugye sok oxigén került bele, és az is meg tudott avasodni, eloxidálódott. Az antioxidáns az azt jelenti, hogy ezt megelőzi, nem engedi, hogy oxidálódjon. Tehát méregtelenít is még, és csökkenti a gyulladást.
Nagyon fontos, hogy a tüdő immunrendszernél, az emésztőrendszernél és a bőrproblémáknál is jó hatást tud magának. Ilyen például, hogy az akne, atópiás dermatitis, sömör, ekcéma, ezek is manapság már elég gyakori betegségek vagy problémák, a bőrproblémák, és ugye méregtelenít is. Bakteriális és gombás megbetegedésre is nagyon jól tudják alkalmazni. Segít több dologban, a májnál, fontos nekünk a méregtelenítésben, gyomornál, a bél és a légzőrendszernél, aszma esetén, megfázásnál és hőrkurutnál is. Továbbá jótékony anyagok vannak benne, mint palmitin, sztearin, a linol, az arahidinsav, különböző vitaminok B1, B2, B3, de van benne forsav, kálcium, vas, rész, cink és foszfor is. Na nézzük a következő alkotóelemet, vagyis hatóanyagot, ami nem más, mint a nímlevél. Ez a kedvencem, majd meglátjátok miért. Így néz ki. Ez is több ezer éves, és Indiában egy szent fa, ami a védelem és az egészségnek a szimbóluma. Gyógyszer és vallási szertartások része is egyébként. Nagyon gazdag a kémiai összetétele. Hatóanyagai nimbin, nimbidin, azadirahin, antibakteriális és gyulladáscsökkentő, sőt, vírus és gomba ellenes is, egy antioxidáns, egy elég erős antioxidáns. Speciális egészségügyi és szépségápolási célokra is használják, és egy csoda a bőrnek. Ennek örülnek azok, akik szenvednek az aknétól, ekcémától, pikkelsömörtől, vagy lehet vele nagyon jól pórust tisztítani, illetve az irritált bőrt nyugtatja, sőt, öregedés ellen is nagyon jó hatással van a bőrre. Ugye a bőrproblémák sokszor a toxinok miatt vannak, tehát hogy ezeket eltüntetjük a szervezetből, akkor a bőrproblémák is megszűnnek. Méregtelenítő hatása, ez tehát kedvező. Vértisztító hatással bír, támogatja a májat, nagyon jó a hajápolásnál, viszketés, korpásodás ellen, illetve fog- és védelemre is nagyon jól tudják használni, továbbá gyulladás ellen és torokfájásra is. Rovarriasztó, tisztítja a levegőt, és fertőző betegségek ellen is kiváló. Úgyhogy gyakorlatilag ez a természet ajándéka, megkapjuk az egészséget, szépséget, és a környezetünk is rendben van. Ez azért a kedvencem, mert itt mutatom, hogy egy ilyen nim levél tartalmú fogkrémet használok, amit imádok. Nagyon jó az íze. Érdemes kipróbálni. A következő a kvercetin hatóanyagként. Ez egy fontos dolog lesz majd nekünk a glutathion miatt, de majd itt meglátjátok miért. Ez is a polifenolhoz tartozó növényi flavonoid. A testi és a szellemi képességet segíti, ugye itt láthatjátok, hogy ezekben a növényekben, gyümölcsökben van elérhető, immunerősítő, csökkenti a gyulladást azáltal, hogy gátolja a gyulladásos vegyületeknek a képződését, ami mikor hasznos, például allergiánál és egyéb gyulladásnál is, ugye meggátolja, hogy keletkezzenek ilyen gyulladásos vegyületek. Erős antioxidáns, közvetlen szabadgyök semlegesítő. Megint egy idegen szó, szabadgyök. Mi is ez? A szabadgyök az egy nagyon reaktív molekula, az van egy elektronja, és van egy olyan elektronhiányban szenved ez a lényeg, és ő mit csinál? Hozzá akar mindenhez kapcsolódni, hogy szerezzen magának elektront. Ezért például minden olyan termék, hatóanyag nagyon jó, például majd tanulunk erről később a glutathion, ami ezt a szabad gyököt semlegesíti. Hiszen a glutathion nagyon sok, főleg a redukált glutathion, annak nagyon sok elektronja van, és ez odaadja neki, tehát nem a mi saját sejtjeinket fogja megtámadni, hanem ezt a glutathiont. Növeli az egyik legerősebb, ja, pont itt van az enzim működését is a glutathionnak. Az idegrendszer sejtjeit is védi. Sőt, ugye az acetilkolin neurotranszmitter, ez gyakorlatilag az idegsejtek között jelátvivő, és ennek a visszaépítésére is képes, mégpedig mozgás és agyműködés esetén. Tehát ez óriási dolog. Ez a kvercetin. A máj méregtelenítő enzimjeinek fokozott termelésében is besegít. Következő hatóanyagunk nem más, mint a glutathion. Igen, a glutathion az egy rendkívül jó hatóanyag.
Gyakorlatilag annyira fontos, hogy erre egy konkrét cég is épült, tehát csak a glutationnal foglalkoznak. Kis mennyiségben a szervezetünk is elő tudja állítani, de pótolni kell, erről majd később lesz szó. A toxinokat és a méreganyagokat el tudja távolítani úgy, hogy megköti, amit előbb mondtam, hogy ugye van sok elektronja, a méreganyagok ezek mind pozitív töltéssel rendelkeznek, és összekapcsolódnak, és szépen vízoldékony formába kerülnek, és ugye a vesén keresztül ugye vizelettel távoznak. Ezért fontos sokat inni. Krónikus gyulladásnál hasznos, mert védi a sejteket a károsodásoktól. Kulcs szerepe van az immunrendszer működésében. Ez miért fontos? Hát azért, mert ugye az immunrendszerünk véd meg minket mindenféle káros betolakodótól. Fehérfésejtekben is jelen van, illetve az oxidatív stressz elleni harcban is nagyon nagy szerepe van. Hogyha hiányzik a szervezetünkből, akkor sajnos autoimmunbetegségek, például a reumatoid artritis, illetve lúpusz is előfordulhat. Tehát ezt jó pótolni, úgyhogy mi nagyon örülünk, hogy van itt a detox termékünkben ez a glutathion. Még az öregedést is gátolja, tehát ennek is örülünk. Megelőzi a rákot, illetve kemoterápiás kezelésnél csökkenti a mellékhatásoknak a különböző erősségét. Hatékonyan támogatja egyébként azt, mármint a kemoterápiát. Szív- és érrendszer esetén megvédi az érfalat, és szabályozza a vérnyomást. Ez is nagyon fontos. Az energiaszintünket és a vitalitást pedig növeli. Tehát ez tulajdonképpen egészségmegőrzésre és betegség megelőzésre is nagyon jó hatással van a szervezetünkre. Következő hatóanyag a resveratrol, ezt lehet, hogy ismeritek, ez hogy a vörösborban, az ilyen vörösbogyós gyümölcsökben van benne. Ez is polifenol, tehát egy erős antioxidáns, gyulladáscsökkentő, autoimmun és szívbetegségekben segít, és méregtelenítő hatása is már nagyon régóta ismert. Ugye itt is írja, hogy a szőlőmagból az ártéri japán keserű fűből van, és a bogyós gyümölcsökben, mint málna, áfonya, szeder, szőlőben, főként a héjában van benne, de nagyon érdekes, hogy ezt a kakaóban és a földi mogyoróban is megtalálták, sőt az étcsokiban is, csak nyilván nem szabad sokat enni belőle. Növények, tehát ezek mind természetesek, úgyhogy egyétek, mert nagyon jó, ezek nagyon-nagyon hasznosak a szervezetnek. A növények immunválaszként termelik. Krónikus gyulladás csökkentésben is jeleskedik, és lassítja az öregedési folyamatokat, valamint megelőzi a gyulladást. Csökkenti a vércukrot, és rákellenes hatása is van. Ennek is örülünk, hogy benne van. Nézzük itt a Mária tövismag, amiről beszéltem, vagy szamárkóró őszbogáncs, ennek is van több neve, így néz ki, és hoppá, ja, fő hatóanyaga a szilimarin, ami három flavonoidnak a keveréke. Ugye a flavonoidokról már beszéltünk, a máj legjobb barátja. Ugye mondtuk, hogy ezt kell fogyasztani a máj működésének elősegítésére. Segíti a regenerációját is, a méregtelenítő folyamatokat is segíti, tehát a máj működését úgy Zusammen segíti. Toxinok eltávolításában is nagyon nagy szerepe van. Ez is gyulladáscsökkentő, antioxidáns, immunrendszer szabályozásában is részt vesz, és ami fontos, hogy ugye az öregedés gátlásnál segít a telomerek meghosszabbításában. Ez ugye a telomer, az a DNS-nek a végén lévő anyag, és ez gyakorlatilag, mikor a sejt megkettőződik, a DNS is, akkor a végén lévő telomer az pásztázza, és ott mindig hibák keletkeznek, és ez a telomer próbálja javítani. Sajnos nem mindent tud kijavítani, ezért van az, hogy ugye idővel csökken a mennyisége, és ugye idővel öregszünk. De egyébként ennek a készítménynek a hatására, illetve egy másik készítmény hatására a telomer az meg tud hosszabbodni. No, hol használták már az ókorban és a középkorban is? Ókorban Rómában, Görögországban, mégpedig mérgezéskor, kigyómarásnál. Több mint 2000 éve már a népi gyógyászatban ismert. Középkorban pedig az epe és a máj problémák, illetve a máj tisztításnál vették elő a Mária tövismagot. Az indiánok kerésekre és bőrproblémákra használták. Ez szteroid és antioxidáns tartalma is van, és számos betegséget megelőz vagy enyhít. Ez is nagyon jó, sőt az, hogy a gomba ölő hatását is
élvezni tudjuk, illetve cukorbetegségnél is jótékony hatást biztosít, illetve érjavító, Alzheimert lassítja, csökkenti a rák kockázatát, allergiás tüneteket enyhíti. Nagyon fontos a hormon egyensúly megtartó, fenntartó szerepe. Bőrszépítő ez is. Ez is ugyanúgy, tehát, ahogy mondtam, ezek a készítmények külön-külön is jótékony hatásúak, kombinálva viszont erős támogató hatást fejtenek ki a szervezetre. Nem véletlen, hogy ez a speciális csapat ezt összehozta. És akkor most nézzünk egy példát, mégpedig a sajátomat. Én ezt a standard detox kapszulát szedtem, elkezdtem április 1-én, és előtte csináltattam egy kvantum biorezonanciás mérést. Itt láthatjátok, a nehéz fémek, hát itt látható, a zöld ugye a normális, a kék az a kicsit több, a sárga az már a sokkal több a kelleténél, és itt pedig 2 hónappal később ugye beszedtem egy üveggel 60 darabot, napi egyet este vettem be, és ide nézzetek, az olmot lecsökkentette egyel, viszont a higany már normalizálódott, a higany mennyisége, a kadmium sajnos megmaradt, viszont például az arzén esetén már 2 nagy részt csökkentett, tehát az is beállt normálba, tehát tulajdonképpen már csak az ólom és a kadmium vérgezésem van kicsit. Tehát úgyhogy folytatom tovább, most tartottam egy hónap szünetet, és most újra kezdem, mégpedig ugyanúgy a standardet, majd beszélünk az erősről is, és utána fogom az erőssel folytatni. Nézzük a toxinokat. A toxinok esetén itt a növényvédőszerekben lévő toxikus anyag volt nekem sok, és ez is normál szintre csökkent. Hát az elektromágneses sugárzást még egyelőre nem tudja javítani, de arra lehet, hogy lesz valamilyen más megoldás. Ezen kívül nem csak ezeket csökkentette, illetve normalizálta a szervezetemben, hanem a hajhullásom, ami kb. Ilyen 4-5 éve már folyamatos, és nagyjából ilyen 1,5-2 millió forintot költöttem arra, hogy különböző keverékeket, nem tudom mikkel kentem, mostam, stb., de folyamatosan hullott, és most viszont 1,5 hónap alatt, tehát 1,5 hónap fogyasztás után már észrevettem, hogy már csak kb. Az 1/5 hullik ki, ami talán már lehet, hogy normális is, és már többször, én már kb. 4-5-ször mostam azóta hajat, és ez még mindig csak ennyi, úgyhogy ez egy tényleg nem csak egy egyszeri alkalom volt, hanem ez így úgy tűnik, hogy megoldódik. Úgyhogy nagyon javaslom fogyasztani. No de, ugye ez a standard, és akkor most ehhez képest nézzük meg, hogy mi történt, mik a fejlesztések. Van egy light, ami a standardhez képest egy enyhébb, és van egy kvantum változat. Nézzük a light változatot, így néz ki, egy ilyen világos kék színt kapott, és egy szürkét, ami erősebb a kvantum változat. Így már egy igazi vonal, egy ilyen detox vonalunk, méregtelenítő vonalunk van, és majd meglátjátok, hogy miért is van ez. Először nézzük meg hogy egyáltalán, igen, hogy miért van a Lite, és miért van ez a kvantum verzió. Mi volt az oka, hogy ezt létrehozta a cég, és fejlesztette? Tulajdonképpen március, április, május 3 hónap alatt, vagy 3 hónappal később már létrejött ez a 2+ verzió. Na nézzük, miért is a Lite verzió? A Tulajdonképpen a méregtelenítésnél a lényeg magának a méregtelenítésnek az elindítása. Ugye ez alapban, ahogy mondtam, van a szervezetben, de ezt meg kell támogatni, mert már olyan sok méreg ér minket, a mérgelődésünk az élelmiszerből, a vízből, a levegőből és mindenhonnan, a különböző oltásokból, amik meg még bennünk is maradtak, ahogy látszott nálam is mennyi, pedig próbálok egészségesen étkezni, tehát el kell indítani a plusz méregtelenítést. Ami fontos, lehet a fokozatosság elve. Ugye én még csak a közepessel tudtam indulni, hiszen csak az volt, viszont pont az szülte a light verziót, hogy ugye ez egy legyengült szervezetnek, ez a méregtelenítés, mivel ez egy fokozott terhelés, a méregtelenítő szerveink, tehát például a vese, májfunkció, illetve az anyagcsere, ez ugye sok energiát követel a szervezettől, amikor a méreganyagok felszabadulnak, akkor ugye a szervezetnek eddig nem kellett vele foglalkozni, hiszen az ott el volt magának,
de most felszabadulnak, és valamit kell vele kezdenie. Tehát ez egy stresszforrás, ugyan pozitív stressz, olyan például, mint a böjt, amikor ugye megvonjuk az energiát magunktól. A böjt is nagyon hasznos, nyilván nem egész életen át, de időszakonként, és ugyanilyen a mozgás, amikor ugye túltoljuk, mikor a szervezetünk megszokta a nyugalmat, és egyszer csak elkezdünk mozogni, és mindent egyszerre használunk, de ugyanilyen a szaunában például ugye a hősok, illetve most divat ez a jégfürdő, meg ez a hideg kamra, lehet, hogy találkoztatok vele, ilyenkor stresszfehérjék keletkeznek, amik egyébként nem keletkeznének, ez csak erre a hősokra, a plusz vagy a mínusz hősokra keletkezik, és viszont ilyenkor az immunfunkciónk nő. Ez miért jó? Azért, mert a bennünk lévő, mert ugye ez a fagocitózis is elindul, vagyis a bennünk lévő, ami eleve van, de ez felfokozódik, például amit beszippantunk a levegőből, ilyen kis szilárd darabokat, amiket ugye mi nem is látunk, ilyen pici apró korom darabokat, vagy bármi mást, akkor gyakorlatilag a fagocitózis során ez ugye a szervezet bekebelezi, illetve nem a szervezet, hanem az immunsejt bekebelezi, és aztán ez szépen kiüríti a szervezetből. És az immunfunkciónk is nő, tehát sokkal jobban kezd el védekezni a szervezet, hiszen azt hiszi, hogy valami nagy baj van, pedig csak egy kicsit becsaptuk. Így néz ki tehát a light verzió, és kinek javasolt ez? Nézzük meg. Azért is lett kitalálva, mert hogy a gyerekeknek, oké, a gyerekeket hogy segítsünk a méregtelenítésben? Hát úgy, hogy nekik ugye a hatóanyagból is kevesebb kell, illetve bizonyos anyagok nélkül, erről beszélünk később, 2-3 éves kortól már lehet akár adni nekik, hogyha le tudják nyelni, akkor úgy, de például, hogyha ugye ők mondjuk kevés súlyúak, akkor akár fél adagot is lehet nekik adni, ételbe, italba, joghurtba keverve, és akkor ugye így meg tudják enni, az ízét sem fogják érezni. Kinek javasolt még, aki gyengült, ilyen legyengült egészségi állapotban van, például krónikus betegek, vagy akár rákos betegek, de például itt az orvosok gyakorlata az, hogy kemó vagy sugárkezelés előtt és után 2 nappal ne szedjék, előtte, utána lehet, mert ez a tüneteket is csökkenti. Ezt orvosok mondták, ugye mi nem gyógyítunk, mi természetes anyagokkal foglalkozunk, amik segítenek ugye a szervezetnek visszaalakulni egyensúlyi állapotra. Pajzsmirigy túlműködés esetén is szedhetik ezt a light verziót, hiszen nincs benne plusz jód, ugye náluk ez nagy probléma. Az erős kvantumverzió pedig kinek javasolt? Hát annak, aki mondjuk elkezdte a light-tal, szedte a standardet, vagy akár elkezdte a standardet, és utána szeretné lezárni ezt a kúrát. Amikor már a test jól elő lett készítve, és már bírja, megszokta ezt a fokozottabb terhelést, hiszen ez megterhelő a szervezetnek, ez energiát von el a szervezettől. Pont ezért nem szabad a gyengébb állapotban levőket tovább terhelni. És ugye azoknak fontos még, aki maximális szintre szeretné elvinni a méregtelenítését. Ja, igen, így néz ki ez a kapszula. Elnézést. És hát ugye a cég alternatív megoldásokat szeretett volna adni ezekben az esetekben. Később majd beszélünk arról, hogy ki miért és hogyan tudja fogyasztani. Nézzük a Lightnak mik az összetevői, miben más, mint a standard, az első, ugye az első verzió. A Lightban nincs benne a nímlevél kivonat, és a glutationnak az erős formája az S-acetil-glutation. Miért? Azért, mert ezek nagyon erőteljesek, és nekünk most pont az a cél, hogy egy lágyabb, egy könnyebb verziót hozzunk létre, hogy a szervezet így kezdjen hozzászokni, hogy egy picit jobban méregtelenít, nem sokkal, csak egy picit jobban. Ami plusz viszont benne, az a glutathion GSH, ami egy redukált glutathion. Mit jelent ez, hogy redukált? Ez azt jelenti, hogy több elektronja van, ugyan kisebb a biohasznosulása, de kisebb a megterhelése is, és most jelenleg ugye ennél a készítménynél ez a cél. Viszont ami jó hír,
hogy nagyon magas a negatív töltése, amit már néhány diával előtt említettem, és ugye nagyon hatékony és nagyon fontos ez a glutathion GSH. Ez gyakorlatilag egy olyan testtőr, ami megvéd a szabadgyökök sejtkárosító hatásaitól. Miért? Ugye említettem, hogy ez a sok negatív töltés a méreganyagok pozitív töltésével kapcsolódva elkapja őket, és gyakorlatilag vízoldékony formába kerülnek, és kiürülnek a szervezetből. Ennek a glutationnak, ez egy erős antioxidáns egyébként, és 3 aminósavból áll, ez egy tripeptid, ez a glicin, cisztein és a glutaminsav. Ez gyakorlatilag finomabban, fokozatosabban készíti fel a szervezetünket a méregtelenítésre. Miben van fontos szerepe? Gyakorlatilag ez egy mester antioxidáns, ami azt jelenti, hogy regenerálja, ugye a C és az E-vitamin is egy nagyon erős antioxidáns. A glutathion képes ezt regenerálni, azaz javítani. Ami nagyon fontos a kötőszövetnél és az immunrendszer épség megóvásánál is. Hiszen fontos, hogy működjön az immunrendszerünk, megvédjen minket. De nagyon fontos a máj méregtelenítésében, megköti a méreganyagokat. A 3 pont az az, hogy ugye a növényvédőszer, gyógyszermaradványok, toxinok, nehézfémek, illetve a tüskefehérje és más vakcinák vívőanyag maradványait is mind meg tudja kötni. Nagyon fontos a szerepe a sejt javításában, a gyulladás csökkentésében, és nagyon fontos ugye a sejtszintű energia termelésben, ez ugye a mitokondriális funkciók javításában. Ugye van a sejt, és a sejten belül van a mitokondrium, ami előállítja a sejtben az energiát. És ezekben a folyamatokban is nagyon segítő szerepe van. Valamint a méreganyagokat előkészíti a vesék és a máj számára, hogy a méregtelenítés által el tudjon távozni a szervezetből. Tehát ennek nagyon fontos szerepe van. És ugye ez a light változat. Akkor nézzük meg a kvantum változatot, ö, ami ugye a Spike Detox Quantum. Ez azért nagyon jó, ugye beszéltünk arról, hogy a glutathion nagyon fontos, nagyon-nagyon fontos. És itt az a jó, hogy itt a glutathion gyakorlatilag kétszeres mennyisége kerül be a szervezetbe. Egyrészt úgy, hogy bevisszük, másrészt pedig úgy, hogy saját termelés, mármint mi saját magunk termeljük, de hogyan is. Először nézzük meg, mi az, ami nincs benne. Nincs benne nímlevél, kivonat, és nincs benne a glutathionnak a gyengébb formája, hiszen itt benne van a glutathion erős formája, az S-acetil glutathion. Ez ugye nagyon erős antioxidáns, gyulladáscsökkentő, és sokkal jobb a biohasznosulása, mert ahogy végigmegy az emésztőrendszeren, kevésbé sérül, tehát sokkal több meg tud belőle maradni. Ami plusz benne, ez az N-acetilcisztein. És ez miért? Azért, mert a ciszteinnel szokott a szervezetünk hiányban lenni, tehát ha ezt pótoljuk, a ciszteint, így N-acetilcisztein formában, akkor ugye saját szervezetünk létre tudja hozni a glutathiont, amit egyébként is gyártunk, csak nem biztos, hogy eleget, és ebben tud segíteni. Tehát ez nagyon érdekes, ez az N-acetilcisztein, ez egy feltételesen eszenciális aminósav. Mit jelent ez? Ez azt jelenti, hogy vannak az eszenciális aminósavak, ami azt jelenti, hogy azt be kell vinnünk kívülről a szervezetbe, mert nem tudjuk előállítani. Van, ami nem eszenciális, az azt jelenti, hogy mi saját magunk elő tudjuk állítani, ez viszont feltételesen eszenciális, tehát ha bizonyos dolgok létrejönnek, akkor termeljük saját magunknak. Mégpedig mikor, ha van metionink és szerinünk. Ez micsoda? Ezek mind aminósavak. Mik is ezek az aminósavak? Hát itt pont mutatom, vagy írom, hogy megtalálható egyébként ez a csirkében természetesen, a sajtban, tojásban, joghurtban, hüvelyesekben, napraforgó magban. Ez mit jelent? Ugye ezek fehérjék. A fehérjéknek az összetétele, az alapköve a sok aminósav. Megesszük a csirkét, megrágjuk, lenyeljük, de ezt a fehérjét így nem tudja felhasználni a szervezet, hanem szépen lebontja aminósavakra, majd amit a szervezet fel tud használni, az aminósavakat szépen összerakja, és úgy használja föl. Nagyon fontos, hogy ez a glutathion előanyaga,
antioxidáns, az mit jelent, hogy előanyaga? Ez azt jelenti, hogy mi saját magunk ugye glutathion tudunk létrehozni belőle. És ez nagyon fontos, hogy védi a szabadgyök okozta károsodástól a szervezetet. Növeli a szervezet cisztein szintjét, ami ugye nálunk necces szokott lenni, mert általában nem túl sok van belőle, ezért megtámogatja, és ezért így a szervezet saját maga állítja elő, és ugye ez a legjobb, hiszen ez a leghatékonyabb, amikor nem kívülről visszük be. És ez a májban és a tüdőben tud létrejönni. Sőt, átjut a méreténél fogva a véragygáton, és ez is jó, mert ugye több helyre el tud jutni. Lehet, hogy ismerős nektek, hogy az egyes köptetőkben benne van ez az N-acetilcisztein, és miért? Mert ennek viszont nyákoldó hatása van. Úgyhogy ezért. Na nézzük, hogy melyiket is hogy alkalmazunk. Gyakorlatilag pár szóban említettem már. Ez egy ajánlás. Nincsen olyan, hogy valakinek így kell szednie, a másiknak úgy kell szednie, ha ez a baja, így kell szednie, tehát nem, ugye nem gyógyítunk. Mit tudunk? Azt tudjuk, hogy fontos a fokozatosság. Az fontos, hogy egyénileg állítsuk be saját magunknak, szünetekkel, és figyeljük a saját szervezetünket. Mire gondolok? Mondjuk elkezdik, mondjuk itt vannak a gyerekek, vagy a legyengült szervezetűek, vagy akár pazsmirigy túlműködés, súlyos betegek, őnekik a light verziót érdemes szedni, például 2-4 hónapig, és napi egy darabot szedjenek be. Mondjuk az első 2 hétben egy darab. Aztán kipróbálhatják, mi van akkor, ha 2 darabot vesznek be. Ugye előfordulhatnak különböző tünetek. Miért? Ahogy méregtelenítünk, megjelennek pattanások, a bőr kiszárad, különböző dolgok, vagy hasmenés, székrekedés, hasfájás, bármi lehet. Az a lényeg, hogyha ez nagyon erős és nem bírjuk, akkor térjünk vissza a napi egyre. Vagy ha mondjuk a napi egy is sok, akkor mondjuk 2 naponta vegyünk be egyet. Ami a javaslat, az, hát ezt mindenki döntse el saját maga. Én esténként szedem, a tulajdonos például reggelente. Ha este vesszük be, ugye sok folyadékot kell inni, ez azt jelenti, hogy akkor éjszaka többször ki kell menni a vécére. Ha viszont reggel vesszük be, akkor pedig nem, ja, és miért jó az este? Azért, mert a regeneráció és a máj méregtelenítése este van. Ha viszont, és azt tudjuk megtámogatni, ha viszont reggel vesszük be, akkor sokkal jobb a tehát a méreganyagok kiürítése, de akkor a máj méregtelenítése nem annyira hatékony. Tehát ki lehet próbálni, akár lehet úgy, hogy egy hétig este, másik héten reggel, tehát bárhogy lehet, bárhogy. Tényleg. Rosszat nem tudunk tenni, úgy is jelez a szervezet. A gyerekek ugye, ha kevés súlyúak, akkor fél darab, erről beszéltünk, illetve ami nagyon fontos, hogy napi 2-3 liter víz. Gyerekeknél nyilván nem ennyire sok, de nagyon fontos, mert a bennünk lévő méreganyagokat így tudjuk eltüntetni, hogy az már ne keringjen ott bennünk. Gyerekeknél ugye gyümölcslé ételbe keverve, és a light verzió után ki lehet próbálni a standard verziót, hogyha beszedtük ezt a két dobozt, vagy 2 üveggel, az ugye 2x60 darab, kipróbálhatjuk a standard verziót, és lehet szünetet tartani előtte, közbe, utána, tehát ez is teljesen egyéni, ki lehet próbálni. Normál esetben, ha valakinek semmi baja nincsen, vagy pedig pont az, hogy, tehát hogyha normál állapotban van, vagy túl sok a mérgezettsége, mondjuk így, például a COVID által, hiszen a COVID ugye az egy nagyon-nagyon nagy probléma, mert különböző szövődményeket okoz, és az mRNS-sel gyakorlatilag, ahogy bevitték a szervezetbe, tehát aki covidos volt, vagy akinek mRNA-s oltása volt, ez a Pfizer oltás, annak sajnos ott van a szervezetében, és ugye ezt úgy oldották meg, a, hogy egy olyan módosítást csináltak, hogy a saját szervezetünk a fehérje szintézis folyamán, ugye ezt a tüskefehérjét folyamatosan előállítja. Az a baj, hogy ez ugye egyre nagyobb a szervezetben a mennyisége, és nem tudjuk, hogy kinek hol okoz problémát. Van, akinek derékfájása lesz, van, akinek súlyos izületi gyulladása, tehát mindenkinek más, van, aki köhög, van, akinek fáj a tüdeje, tehát nagyon sok, az orvosok nagyon sok ilyen esettel találkoztak, és hát nem tudnak mit kezdeni vele.
Éppen ezért fontos, hogy ugye ez a tüskefehérje detox, hiszen az is a neve, csökkenti a mennyiségét a szervezetben. Mert ha ez így marad és feldúsul, akkor azzal az a baj, hogy autoimmun betegségé tud válni, ami aztán, hát az ilyen kb. Gyógyíthatatlan. A munkahely, ha valaki, mit tudom, egy körmös, vagy egy fodrász, mindig ilyen különböző vegyszerekkel dolgozik, és a szag is, meg a keze is, akkor ugye ott mérgezett, tehát ott jobban ki van téve a sok méreganyagnak, akkor ők a standard verzióval kezdjenek, ugyanúgy 2-4 hónapig kipróbálhatják sőt, napi egy darabbal kezdjen mindenki, kb. Mondom 1-2 hétig kipróbálhatja, utána kipróbálhatja, hogy 2 darabot vesz be, vagy este, vagy reggel, mindent ki lehet próbálni, kinek mi jön be, mi a jobb. Aztán a végén lezárhatja ugye a kvantum verzióval, az erősebb verzióval, azt is ilyen 1-2 hónapig, napi egy vagy napi kettővel. És aztán lehet itt is közben vagy utána szünetet tartani. A tünetekről beszéltem, hogyha vannak, figyeljük magunkat, és akkor, ha ez nagyon problémás, akkor kicsit csökkentsük a bevitt mennyiséget, de a tünetek általában egy pár nap után el szoktak múlni, tehát addig, ha tudjuk, bírjuk ki. És lehetnek ajándékhatások is, mint például nálam a hajhullás megszűnése, vagy csak sokkal drasztikus csökkenése, de lehetnek egyéb tapasztalatok is, és ezt mi nagyon várjuk tőletek. Van egy Facebook csoportunk, ez a neve, hogy Genex Mission terméktapasztalatok, és így néz ki, ide kifotóztam, jelenleg 661 tagja van. Tehát Genex Mission gondolatjel terméktapasztalatok, ide jelentkezzetek be, és itt pár kérdést feltesznek, hiszen itt azon emberek lehetnek, akik erre tudnak válaszolni. A kérdéseket majd megtudjátok ott, mindenképpen menjetek föl rá. Ennyit szerettem volna mondani, nagyon köszönöm a figyelmet, további szép estét nektek!